ebben az örökérvényű hittérítő munkában vállalnak komoly szerepet, úgyhogy támogatjuk a kormány előterjesztését. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Következő 2 perces Schiffer András, frakcióvezető úr, LMP. Köszönöm szépen, elnök úr. Tisztelt országgyűlés, én csak annyi megjegyzést szeretnék tenni, hogy önmagában az állam világnézeti semlegessége, ez egy 91-es alkotmánybírósági határozatban kifejtett alkotmányos tétel. A világnézeti semlegességet nyilvánvalóan nem az egyházaktól és az egyházi intézményektől kell elvárni. Szerintem ez egy valami félre csúszás vagy félrehallás volt, és természetesen a világnézeti semlegessége egyrészt nem az egyházak ellen van, másrészt az állam világnézeti semlegessége, vagy az állam világnézeti semlegességéről van szó, ez nyilvánvalóan nem jelent értéksemlegességet. Viszont azt jelenti, hogy amikor az alkotmány, a különböző törvények, az állam, az önkormányzat, tehát a közösség számára előírnak bizonyos közösségi szolgáltatásokat, itt eminensen nyilván kulturális oktatási szolgáltatásokról kell beszélnünk, akkor biztosítani kell azt, hogy világnézeti konverzió nélkül a különböző hitű tagjai annak a közösségnek, azok az állampolgárok igénybe tudják venni ezeket a szolgáltatásokat. Tehát itt, amikor az állam világnézeti semlegességéről beszélünk, akkor pusztán csak arról van szó, hogy egyrészt az állam járjon el így, amikor biztosítja ezeket a közszolgáltatásokat, másrészt azt jelenti, hogy az állami önkormányzati fenntartású intézményekben ezt az elvet, ami hangsúlyozom még egyszer, szerintem nem értéksemlegességet jelent, ezt be kell tartani. De itt semmi új nincs szerintem a nap alatt, mert ez a 91-es, az egyházi ingatlanos törvénnyel kapcsolatos alkotmánybírósági határozat óta, ez része a magyar alkotmányos rendnek. Köszönöm. Köszönöm szépen, képviselő úr. 6 perces időkeretben következik Lendvai Ildikó képviselőasszony, MSZP. Köszönöm szépen, alelnök úr. Ugye a rendes időkeretben, de a most folyó vitához, vagyis a 10-es, 27-es és részben a 63-as ajánlásszámon szereplő módosítóinkhoz szeretnék szólni. Nagyon tanulságos volt nekem a vita eddigi része. Államtitkár úrra hivatkozom, akinél jobban nyilván egyikünk sem ismeri a önkormányzatoktól átvett egyházi iskolák helyzetét. Államtitkár úr elmondta, hogy többségben rendben van a dolog, én ezt nem is vonom kétségbe. Vannak azonban anomáliák, mondta ő többes számba, pedig mi csak egyet, azt a bizonyos kecelét, amiről megjegyzem, helyi sajtó is tudósít az Indexen túl, hoztuk fel. Nos, ha vannak anomáliák, akkor a jelenlegi törvények szerint van módja a tárcsának ezeket rendbehozni. Az új törvénnyel éppen az a bajunk, hogy nem lesz módja. Lehet, hogy szándéktalanul, de ennyiben az új törvény érintett paragrafusai egy lex kecellé válnak, mindenhol lehet keceli anomáliákat alkalmazni, és még oly készségesen akarna a tárca közbelépni, nem fogja tudni megtenni, mert a törvény erre módot ad. Egyébként, ha mindenhol azt föltételeznénk, hogy nem kell valamit szabályozni, mert rendes emberek, az egyházak meg különösen majd jog szerint járnak el, akkor semmilyen törvényre nem volna szükség. Mégis valamiért az emberiség történelmében szükség van a jogalkalmazók számára irányt adó jogszabályokra. Mi ebben a tekintetben hiányoljuk az irányadást, mert nagyon igaza van, talán Révész képviselő úr mondta, hogy nagy különbség van, és különbséget is kellene tenni, egy egyház által alapított mondjuk oktatási intézmény, és az önkormányzattól az egyház által most átvett intézmény között. Az a szomorú hírem, hogy a törvény semmilyen megkülönböztetést nem tesz, tehát az általa kifejtett normák, azok épp úgy alkalmazhatók arra az egyházi intézményre, amit tegnap előtt vesztek, vagy fognak most átvenni holnap az önkormányzattól, mint arra, amelyik, mondjuk, mint a piarista gimnázium, természetesen egyház által alapított. Sajnos érzem a jóhiszeműséget benne, de nem tudom elfogadni azt a választ, hogy ezt majd az oktatási törvény megoldja. Feles oktatási törvény nem írhat fölül kétharmados sarkalatos törvényt, márpedig azok az elvek, amiknek pontatlanságával nagy bajunk van, azok most a kétharmados törvényben szerepelnek. Miről van tehát szó? Az aggodalmaink az önkormányzatok által átadott vagy átadandó iskolákat, és nem az eredetileg is egyházi alapítású intézményeket illetik. Itt bizony valóban problémát jelenthet, hogyha
A környék egyetlen állami önkormányzati iskolája szűnik meg, és válik az átadás következtében jogszerűen egyházi iskolává, ami méghozzá nem is általában a vallásos oktatást, hanem valamelyik egyház vallásának megfelelő oktatást jelenti. Itt bizony baj, hogyha gyerekek, és nem csak gyerekek, pedagógusok az átvétel után méghozzá türelmi idő nélkül, mi majd erre teszünk javaslatot egy türelmi időre, pontosabban tettünk javaslatot, azonnal elküldhetők, nem vehetők fel, állásukból elbocsáthatók. Igaz ugyan, hogy az Alkotmánybíróság kimondta, hogy a gyermekek iskolalátogatása szempontjából az aránytalan teher az mindig hát esetileg megállapítható, de próbáljunk ezt gyakorlatban elképzelni. Valahol átadják az iskolát, és tényleg 10-20 kilométert kell utazni, mert ez volt a környék egyetlen iskolája, ahhoz, hogy állami önkormányzati iskolába lehessen menni. Illető szülő megpróbálja, mert aránytalannak ítéli meg ezt a terhet, ezt a helyzetet orvosolni. Kérdem én, hol fogja? Az Alkotmánybíróság hatásköréből, mint önök nyilván tudják, elvették az önkormányzati intézkedések felülbírálásának jogát, ez nem önmagában baj, ez bíróság fogja ellátni. Igen ám, de egy másik törvény szerint önkormányzati rendelet ellen a bírósághoz nem egy érintett ember fordulhat, hanem a hatóság, a közigazgatási hatóság. Tehát azt, hogy fennáll-e az aránytalan teher, nagyon nehezen, nagyon körülményesen, vagy sehogy sem lehet bizonyítani. Nem volna-e egyszerűbb akkor valamilyen passzust beírni a törvénybe? Mi azt írtuk, hogy ahol már van iskola, nem azt, hogy most alapítsanak minden faluba, ahol nem volt egyet, és csak egy van, ott ne adják át az egyháznak, de lehet másképp megfogalmazni, 10 kilométeres távolság, vagy akárhogy is, de meghatározás nélkül ez a veszély előáll. Ráadásul az alkotmánybírósági döntés a gyerekekre vonatkozik, a pedagógusokra nézve és alkalmazottakra nézve nem vonatkozik. Az már haba tortán, hogy az azonnali elküldhetőség, nem csak pedagógusé, hanem a takarítónő is, sérti az Európai Unió egyik jogelvét, ami azt mondja, hogy csak nagyon indokolt, valóságos foglalkoztatási követelmény esetén lehet ezt megtenni, olyannál, ami a hitélethez kapcsolódik. Se a takarítónő, se a portás tevékenysége, még ha a pedagógusoknál némi fenntartással meg is engedem, nem kapcsolódik ahhoz. Ráadásul, és itt jön a türelmi idő javaslatunk, ezt azonnal meg lehetne az átadott iskolákban tenni. Ez semmiképpen sem jó, ezért javasoltuk az 5 éves türelmet. Az pedig, hogy senkinek nem esik le a karikagyűrű az ujjáról, ha misére kell járnia, azt bizonyára viccnek szánták a kedves kollégák. Én sem gondolom, hogy bárkinek bántódása esik, de ezzel az erővel azt is kötelezővé lehetne tenni, hogy járjunk el egymás frakcióülésére, ha már ez volt a példa, kongresszusára. Ott sem lenne fizikai inzultusban senkinek sem része. És hogy fölidézzek egy konkrét példát, az egyik Zala megyei községben azt fontolgatták, hogy az iszlámnak adják át az iskolát, mert jelentkezik átvételre. Végül nem született ilyen döntés, de bármikor megszületett. Tényleg komolyan gondoljuk, hogy az iszlám rítus alkalmain is részt kell majd venni akkor a pedagógusnak, és ez rendben van? Ezen próbálnak segíteni módosítóink, és nem azt kifogásolják, hogy öröktől... Bocsásson meg, de 6 perces időkeret állt rendelkezésre. 2 percen megadom a szót a Schiffer András LMP-s képviselő úrnak. Köszönöm szépen, elnök úr. Én a 76-os számon előterjesztett módosító javaslatunkhoz szeretnék hozzászólni, részben reagálva Harag frakcióvezető úr előbbi hozzászólására. Pontosan tudjuk, és ezt üdvözöltük is a vezérszónoklatban, hogy 1991 óta számos olyan közösség alakult, amelyik valójában csak visszakívánt élni az egyházi minőséggel. Üdvözöltük azt, hogy ez a törvényjavaslat megpróbál hatékony lépéseket tenni annak érdekében, hogy ezek a visszaélések megszűnjenek. Viszont azt is tudnunk kell, hogy ilyen visszaélésekre nem csak, hogy úgy mondjam, rossz hiszemű módon került sor, tehát például anyagi haszonszerzés céljából, hanem miután a politikai elit cserben hagyta a vidék Magyarországát, és helyesen tapintott rá Harag frakcióvezető úr, hogy sok esetben egyházak képesek biztosítani, például Borsod megyében megfelelő oktatási vagy éppen szociális ellátást, bizony az is történt, hogy különböző
intézményfenntartók, különböző szociális elkötelezettségű közösségek választották az egyházi formát. Ez is visszaélés, viszont egy pozitív társadalomjobbító szándékkal választották az egyházi minőséget, és ezek a közösségek el fogják veszíteni ezt január 1-ével. Éppen ezért mi azt javasoljuk, hogy a parlament akkor viselkedik felelősen, hogyha számol azzal, hogy jó néhány olyan közösség tart ma fenn szociális, kulturális oktatási intézményeket, amelyik adott esetben lehet, hogy pontosan csak az intézmény fenntartása miatt választotta az egyházi minőséget, kikerül az egyházi körből évvégével, viszont ebben az esetben sokszor komplett településeken, kistérségekben egyszerűen közoktatás nélkül maradhatnak gyerekek. Ezért javasoljuk azt, hogy ettől a felelősségtől vezérelve a parlament teremtsen arra lehetőséget, hogy az olyan egyházi fenntartású intézmények, ahol az egyházi minőséget a fenntartó elveszíti évvégével, január 1-től továbbra is az egyházi fenntartású normatívát kapják meg, hiszen egész itt nem konkrétan a fenntartó intézményekről van szó, hanem azokról az állampolgárokról, akik csak így részesülhetnek oktatási, szociális szolgáltatásokban. Köszönöm szépen. Elnézést. Köszönöm szépen. 2 perccel Lendvai Ildikó képviselőasszonynak adom meg a szót, MSZP. Köszönöm a szót, alelnök úr. Schiffer képviselő úr érintette már az egyházak intézményfenntartó, illetve gazdálkodási tevékenységét. Ehhez a témakorhoz kapcsolódik a mi 54-es és 55-ös ajánlásszámban megjelenő indítványunk. Mert ahogy egyetértünk azzal, hogy önmagában biznisz célból egyházat működtetni visszaélés a jóhiszemű joggyakorlással, olyannyira, vagy ennek arányában még inkább nem értjük, hogy miért nyitja szélesebbre a törvény azoknak a tevékenységeknek a sorát, amelyet ha egyház végzi, akkor nem minősül gazdálkodási, vállalkozási tevékenységnek, tehát hol bizonyos hátrányokkal, hol bizonyos, és ez a több, előnyökkel jár, ha egyház végzi. Ha szélesítjük az ilyen tevékenységeket, ami miatt érdemes egyháznak bejelentkezni, akkor szerintem nem befoltozzuk, hanem tágabbra vesszük azt a lukat, ami az eddigi joggyakorlásban a bizniszegyházak esetében mutatkozott. Nos, a érvényben lévő törvényhez képest az új javaslat rejtélyes módon a teljes tankönyvkiadás, tehát nem csak a hitéleti tárgyak oktatásához fűződő tankönyvek kiadását, nem gazdálkodási, vállalkozási tevékenységnek minősíti. Ugyanígy annak minősíti, hogyha egyház által fenntartott sport vagy kulturális egyesület eladja a készletét, mondjuk a pingpongasztalát, vagy a nem tudom én micsodát. Önmagában sem bírom felfogni, hogy nem is hiszem, hogy egyház kérte volna, hogy ez miért ne az általános versenyszabályok és adószabályok szerint legyen vállalkozási tevékenység. Nem is mondom, hogy mit idézne elő a tankönyvpiacon. Azért nem mondom, mert tudom, hogy ez a kérdéskör az Oktatási Bizottságban szintén a kormánypárti képviselők között is hát meditációt váltott ki. De ha tényleg a bizniszegyházakat akarjuk kiküszöbölni, akkor az Istenért ne kenjünk még több mézet a madzagra, ami miatt kizárólag biznisz érdekeltségből valaki egyháznál akarná nyilvántartatni magát. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. 2 perccel Kővári János fideszes képviselő úrat illeti a szó. Köszönöm a szót, alelnök úr. 2 hozzászólásra szeretnék röviden reagálni Schiffer képviselő úr hozzászólására egyrésztről, ahol ugye azok után, a szervezetek után aggódott, akiknek megszűnik az egyházi mi volta, de egyébként fontos tevékenységet végeznek egy adott településen, szociális, oktatási vagy más tevékenységet. Hát pontosan erről szól többek között ez a törvény, és a civil törvény ezzel párhuzamosan, hogy azért meg kell különböztetni azt, hogy elsődlegesen vallási tevékenységet folytat egy egyházi szervezet, és egyébként pedig felsorolja, hogy a törvény, hogy még mi minden tevékenységet folytathat. Ezt a tevékenységet azonban megteheti akkor is, tehát szociális tevékenységet akkor is folytathat, ha mondjuk civil szervezetként működik tovább, akkor is abban az esetben, hogyha ez egy önkormányzati vagy állami feladat, a normatívát megigényelheti, megkaphatja, tehát az állam biztosítja számára ugyanazt a normatívát, mint egyébként egy másik intézmény számára, vagy másik szervezet számára. Azonban nem kell ettől egyháznak tekinteni azt, amelyik egy fontos közösségi tevékenységet folytat. Megteheti ezt civil szervezeti formában ezután. Lendvai Ildikó hozzászólásához pedig tényleg annyit szeretnék elmondani, hogy valóban az, hogy
ne legyenek újra biznisz egyházak, vagy ne az adómentesség, a vámmentesség és más kedvezmények miatt próbálnak egyházat alapítani és teljesíteni az egyébként a törvényben leírt feltételeket, mert azért ezeket még mindig lehet majd később is teljesíteni, amik ide föl vannak sorolva. Ehhez tényleg szükséges lenne a közösségi pénzek felhasználásának megfelelő ellenőrzése az egyházak esetében, és pontosan azért, hogy ki lehessen majd szűrni azokat az egyházakat, amelyek egyébként nem hitéleti célra alakulnak, alapvetően nem lelki vagy szociális karitatív tevékenységet folytatnak, hanem pénzügyi kedvezményeket szeretnek a jövőben igénybe venni. Jó magam ezért szorgalmazom azt még egyszer a 22-es paragrafus vonatkozásában, hogy vagy pontosodjon a hitéleti célú tevékenység tartalma, vagy pedig minden tevékenység vonatkozásában, ami közpénz megfelelő ellenőrzés mellett lehessen felhasználni. Köszönöm szépen. Következő 2 perces Harga Péter, frakcióvezető úr, KDNP. Tisztelt elnök úr, én is reagálni szeretnék egy-két megjegyzésre. Az a kérdés, hogy a egyházi státuszból kieső fenntartók intézményeivel mi lesz, az részben már megoldott, hiszen az Oktatási Bizottság ülésén felmerült módosítót az előterjesztők befogadják, tehát az oktatási területen 1-2 olyan intézmény van, ahol lehet segíteni. Szociális területen is van hasonló, de ott már folyamatban van ezeknek az átvétele, hiszen az államtitkárság kezeli ezt a kérdést, mondhatnék példákat is, de talán nem érdemes. A tankönyv kérdéshez érdemes talán egy megjegyzést tenni. Aki ismeri az egyházaknak a működését és a belső világát, az tudja, hogy nem egy kizárólag profitorientált gazdasági tevékenységről van szó, amikor tankönyveket kiadnak, hanem éppen az egyházi tevékenység része ez, és ezzel való gazdálkodás az nem egy önálló, valóságos értelembe vett gazdálkodás, hanem a belső hitéleti tevékenységnek, vagy oktatási tevékenységnek a szerves része. Egészen másképp kezelendő egy vállalkozás, mint egy egyház ilyen irányú tevékenysége. És ugyanez érvényes talán a közpénzek kérdésében is. Mi a számvevőszéki törvényben már ezt a kérdést rendeztük, tehát bizonyos értelemben megoldott ez a kérdés. Természetes, hogy a költségvetésből juttatott pénzeket, természetes, hogy a pályázati pénzeteket, akár uniós, akár hazai, a számvevőszék ellenőrzi, tehát ez közpénznek minősült. Itt vitatható az 1% kérdése, de mivel önmagában is a jellege az SZIA-nak vitatható, a célja pedig nyilván hitéleti, tehát abba a kasszába kerül, ami már az autonómiának a része. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. 2 percre Siffer András, frakcióvezető úr, LMP. Köszönöm szépen. Kővári és Hora képviselőtársamra szeretnék csak reagálni. Én akkor lehet, hogy nem fogalmaztam világosan, én egyáltalán nem a fenntartó szervezetek miatt aggódom. És abban egyet is értünk, hogy attól, mert hogy valaki bármilyen nemes közösségi célt teljesít, attól még ne legyen egyház, ne keverjük össze az egyházi státuszszabályozást és a különböző jóléti oktatási szabályozást, illetve a oktatási jóléti szükségleteket. Ebben egyet értünk. Én csak arra a helyzetre szerettem volna rávilágítani, hogy miután tömegével vannak olyan települések, és főként Észak- és Kelet-Magyarországon rengeteg ember és rengeteg gyerek számára adott esetben csak ezek a kisegyházak, nem is tudom pontosan hogyan nevezzem, tehát azok a szervezetek nyújtanak ilyen szolgáltatásokat, akik el fogják veszíteni ezt a státuszukat január 1-jel, az igazi probléma is, amiért én aggódom, és gondolom aggódunk mindannyian, hogy azok az emberek, azok a nagyon mély nyomorban élő emberek, akik ilyen szervezetektől kaptak szociális, egészségügyi, oktatási és a többi közművelődési szolgáltatást, milyen szolgáltatásban fognak részesülni. Hiszen adott esetben ezek a szervezetek éppen azért bújtak be az egyházi köntösbe, hogy az egyházi normatívát megkapják, enélkül nem tudják biztosítani ezt a szolgáltatást. Tehát mi arra teszünk javaslatot, hogy az állam
arra találjon valamilyen megoldást, hogy az egy dolog, és adott esetben méltányolható is, hogy ezek a szervezetek az egyházi státuszból kikerülnek, átkerülnek egy egyesületi státuszba, ez ideig rendben van, de miután nem fogják megkapni az egyházi normatívát, nem fogják tovább folytatni azt a tevékenységet, ami egyébként létszükséglet ezeken a nyomorban lévő településeken. Én üdvözlöm, részben üdvözlöm azt, amit Hara frakcióvezető úr elmondott, viszont jelezném, hogy a probléma az horizontális és általános, és nem pusztán itt az oktatásról van szó. Ezért javasoljuk azt, hogy ezt komplexen kezelje zárórendelkezésben ez a törvény. Itt oktatási, adott esetben felsőoktatási, szociális, közművelődési és egészségügyi szolgáltatásokról is szó lehet. Köszönöm szépen. Köszönöm. 2 percre Lendva Ildikó képviselőasszonyt illeti a szó. Köszönöm szépen, miközben messze menően támogatom Schiffer képviselő úr szempontjait, hadd kapcsolódjak én is az őt megelőző 2 hozzászóláshoz. Azt, hogy valamelyik szervezetet egyháznak minősíti ki vagy nem, az további szempontokból is jelenthet gazdasági előnyöket, és itt nem csak a jóságos, ismert, nem vádolt egyházakra kell gondolnunk, hiszen a törvény nem született volna meg, hogyha csak ilyenek lennének. Az új törvény biztosítja meg nem határozott, definiálatlan esetben, bármely esetben az adókedvezmény lehetőségét is, és csak annak, akit, vagy amit egyháznak neveznék be, illetve vesznek nyilvántartásba, és a pályázat nélküli egyedi támogatás lehetőségét is. Ezzel megint az a baj, hogy az előbbi szófordulatot idézem, amit már mondtam, még több mézet kenünk arra a madzagra, ami esetleg nem jóhiszemű pályázókat vonhat be ebbe a körbe, ráadásul teljesen indokolatlan. Ami a tankönyv és egyéb kiadást illeti, azért itt baj van. Az érvényben lévő egyházi törvény szerint a hitéleti kiadványok és a kegytárgyak eddig előállítása, forgalmazása eddig sem volt vállalkozási, gazdasági tevékenység, ez rendben van. Az új passzus azonban az önkormányzattól átvállalt közfeladat ellátása során létrehozott tankönyvek, tanulmányokra is kiterjeszti ezt, magyarán minden tantárgyra és minden, hát akár főiskolai keretben oktatott tárgyhoz fűződő tanulmánykötetre. Ez nincs rendben. Én elhiszem, hogy az egyházak nem profitra törekednek, de a vakok megsegítésére alakult egyesület se arra törekszik, rá mégis másfajta szabályok vonatkoznak, ez nem lesz jó, ebből baj lehet. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. 2 percben Kővári János képviselő, Fidesz. Köszönöm a szót, elnök úr. Még egyszer Schiffer képviselőnek, bár most közben kiment, hogy azt a kérdést, hogy egy hátrányos helyzetű településen kibiztosítja az adott szolgáltatást, azt nem az egyházügyi törvény tudja megoldani, hanem mondjuk a szektorsemleges finanszírozás. Tehát, hogyha valahol ellátást biztosítanak, legyen az civil szervezet, egyház vagy önkormányzat, akkor ugyanazt a normatív támogatást kellene, hogy megkapja. Ez oldaná meg ezt a kérdést, amit ő felvetett, nem pedig az, hogy egyházi köntösbe bújjanak be azok a szervezetek, amelyek egy fontos, egyébként fontos közösségi szolgáltatást szeretnének biztosítani. Még egyszer a 22-es paragrafushoz azért ott nem csak az 1%-ról van szó, hanem felsorolódik ugye az ezt kiegészítő költségvetési támogatás, illetve az ennek helyébe lépő juttatás. Ezek költségvetési juttatások, tehát ha az 1%-ról van is számvevőszéki törvényben utalás, hogy az hitéleti célú bevételnek minősül. A költségvetési kiegészítésről, vagy az ennek a helyébe lépő költségvetési juttatásról nem hiszem, hogy ott van benne olyan passzus, ami arra utalna, hogy erről nem kellene elszámolni. De még egyszer az én szándékom ezzel csak az, hogy minden egyház, amelyik egyébként tisztességesen működik, és a pénzeket tisztességesen használja fel, az világossá válja mindenki számára, hogy makulátlan, és ezt rendben teszi, akik pedig spekulálni szeretnének, azokat meg ki lehessen szűrni az ellenőrzés során. Tehát itt nem valamilyen riogatásról van szó, hanem arról, hogy a közpénz felhasználása az mindenki számára átlátható, világos legyen, pont a támadások elkerülése véget, meg a spekulációk elkerülése véget. Köszönöm szépen. 2 percben Hoppál Péter, fideszes képviselő úr. Köszönöm, elnök úr, tisztelt ház. Nem győzzük figyelmeztetni szocialista képviselőtársainkat, hogy József Attila örökbecsű sorai a Thomas Mann üdvözlésében, hogy az igazat mond, ne csak a valódit, az a mai napra is érvényesek. Nagyon fontos, hogy ne riogassanak. Nagyon fontos, hogy amikor arról beszélnek, hogy például mi lesz azokban az iskolákban, ahol önkormányzati átvétel történik, és valamiféle tankönyveket kell készíteni az átállásra,
Ez nem vonatkozik, tisztelt képviselőtársaim, a már jól működő, mondjuk Pázmány Katolikus Egyetem vagy Károli Református Egyetem jegyzeteire és tankönyveire, ami nyilván tudjuk, hogy az egyetemi tankönyvek készítése és a jegyzetek kiadása, ez egy önálló iparág a könyvkiadás terén. Tehát nem mossák össze az almát a körtével. Ezen kívül pedig nagyon fontos, hogy abban a kérdésben is, ahol itt az előbbi vitát már lefolytattuk egyébként, és nem is akarom újra nyitni, a meglövi iskolák jogait és az átvett iskoláknak a lehetőségeit szintén nem szabad egymás mellett egy napon említeni. Az igazat mondják, ne csak a valódit. Köszönöm szépen. 2 percben Lendva Ildikó képviselőasszony, MSZP. Drága jó képviselő úr, teljesen tiszteletben tartom az érzéseit, de könyörgöm, nem különbözteti meg ez a törvény az átvett iskolákat, intézményeket és az egyházi alapításúakat. Bár önnek lenne igaza, bár ön jegyezte volna többek között a törvényt, mert akkor nyilván megkülönbözteti. Most azonban az idézett szabályok az átvetre is vonatkoznak, épp erre utaltak módosító indítványaink. Ön mondta joggal a nagyhírű és kitűnő oktatási színvonalú Pázmány Péter főiskola példáját. Mostantól, eddig nem így volt, mostantól a Pázmányon kiadott jegyzet más elbírálás alá kerül, mint az Eltén kiadott jegyzet. És nagy tisztelője vagyok a főiskolának, itt ül mögöttem, csak már elment, egyetemnek, bocsánatot kérek, itt ül mögöttem Bárándi Gergely, most éppen elment, aki nem csak hogy ott végzett, de még ott tanít is, és ha máshonnan számos családtagtól nem tudnám, hogy ott jó oktatás folyik, akkor tőle tudhatnám. De ezzel együtt nem látom okát, és nehéz is lesz elmagyarázni a többi felsőoktatási intézménynek, hogy ott más típusú jogszabályok között történjen, mondjuk a jegyzet kiadás, és nem beszélek, mert már utaltam rá az általános iskolai tankönyvek kiadásáról. És igaza van képviselőtársaimnak, ezt most nem ön mondta, hogy persze lesz ellenőrzés, de az ellenőrzés a törvény szempontjai alapján folyhat. A törvény meg ezeket a tevékenységeket jóval szélesebb körben, mint eddig, kivonja a gazdasági tevékenység köréből, nem olyan szempontok alapján ellenőrizhetik. Tehát még egyszer mondom, nem csak a tankönyvekről van szó, lehet, hogy egykori könyvkiadóként nekem ez ütötte meg jobban a szememet, de van itt más probléma is. Drága képviselő úr, ha 100-szor mondja, hogy cenzor, nem lesz jobban igaz. Ha én 100-szor mondom önről, hogy a kupola teremben rózsaszín tűrruhába szokott balettezni, ez nem lesz igaz. Épp ezért nem is mondom. Így kérem, hogy ön sem mondjon ilyet. Nos, tehát bocsánatot kérek, a pingpongasztal eladása is nem minősül majd gazdasági tevékenység. Következő 2 percesbe tessék majd folytatni, és azon kívül megadom a szót Százfalvi László államtitkár úrnak. Köszönöm szépen, asszony, szavaira szeretnék reflektálni. Nagyon nagy meglepetés fog okozni képviselő asszonynak, de tessék elhinni, hogy a jelenleg hatályos szabályozásban és az egyház finanszírozási törvényben ugyanez a lehetőség rendelkezésre áll. Az elmúlt évek során is ugyanez a lehetőség rendelkezésre állt az egyházi intézmények számára, tehát semmi más nem történik ebben a mostani törvényjavaslatban, mint a valóságot megpróbáljuk az új egyházi törvényben egységesíteni, és ebben a törvényben próbáljuk összerakni egy egységes rendszerré. Tehát a jelenlegi egyház finanszírozási törvényben is hatályos ez az adómentesség. Köszönöm szépen. 2 percben Lendva Ildikó képviselő asszonyt illeti a szó. Nagyon elnézést kérek államtitkár úrtól, hiszen az ön tudása ezen a területen nyilván nagyobb, de itt mégis államtitkár udvarias, és azt mondja, hogy nem, de én ezt elismerem, hogy az öné nagyobb. Itt mégis korrigálnom kell. A jelenleg érvényes 1990/4-es törvény szerint, bizony, vagy az egyházfinanszírozási törvény szerint, igen, igaza van, a hitélethez és a hittanoktatáshoz és egyebekhez fűződő kiadványokra valóban azt vonatkozik, amit ön mond. Egy szempontból azonban tovább lép az új törvény, és mi ezt a tovább lépést helytelenítjük, hogy az önkormányzattól átvett közfeladatok szférájába eső tevékenységet is ide sorolja, és most, amikor valóban erről ma sokat beszéltünk, sor kerül, és örüljünk is neki, ha az egyházak vállalkoznak rá néhány esetben.
intézmény átvételre, ez most valamennyi tantárgyra fog vonatkozni, az eddiginél bővebb keretben. Ráadásul az oktatási bizottság tagjairól tényleg nem föltételezem, hogy nincsenek, mondjuk bizottsági elnök úrról nincsenek tisztában ezekkel a szabályokkal, és őket is aggasztott a bizottsági ülésen ez a kiterjesztés, munkaruha eladástól kezdve, ebben nem akarok belemenni, még egyszer mondom, a pingpongasztal eladásáig nem volt ilyen széles lehetőség erre eddig, és én nem is hiszem, hogy az egyházak ezt kérték volna. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen, és azon kívül 2 percben Szászfalvi László államtitkár úr. Kedves képviselőasszony, tényleg nem a vita érdekében, de szeretném ideidézni a 97 évi 124. törvény, az egyházak hitéleti és közszélő tevékenységet anyagi feltételeiről szóló törvény, ez az úgynevezett egyház finanszírozási törvény, ha jól emlékszem, akkor önök kormányoztak ebben az országban. Az önök által előterjesztett törvényjavaslat 8. második paragrafusának a 8. bekezdés.